Jó estét kívánok! Nagyon nagy szeretettel köszöntjük itt Önöket az Átfotó Galériában. Szeretném bemutatni a ma este szereplőit, Vinyószer Károly fotóművészt, Sógor András fotóművészt, és Módolsó Sorban Beregi Tamás írót, művészettörténészt, aki elvállalta, hogy megnyitja a kiállítást. Köszönet érte. Picit később kezdjük ezt az évadot, ugye régebben színházi emberként szerettem a galériával kapcsolatban is évadokban fogalmazni. Úgyhogy most így belementünk már az őszbe, viszont nagyon nagy örömmel, már csak azért is, mert jubileumi évadunk van. Az Átfotó Galéria 10 éve működik itt ezen a helyen, és idén novemberben lesz pontosan a 10. születésnapja, úgyhogy erre majd egy különlegesebb kiállítással is készülünk. De ennek előhangjaként már így kvázi jubileumi évadban nagyon nagy örömünkre szolgál, hogy most itt köszönhetjük Vinyót és Andrást. Ugye különleges, általában a galériának a profiljában az egyéni kiállítások vannak, időnként kerül sor csoportos kiállításra. Ugye a két művész részvételével zajló kiállítást azért nem csoportosnak hívjuk, de mindenképpen nevezzük inkább páros kiállításnak, de mindenképpen egy különleges dolog, abból a szempontból azt is kell mondanom egyébként, hogy ilyen még is volt itt nálunk, hogy két művész állított volna ki, de ez megint alkalom arra, hogy elmondjam, hogy egy ilyen kicsi galéria mekkora nagy tud lenni, hogy két művésznek az alkotásait is, illetve két művésznek az egymásra reflektáló munkáit, amik természetszerűen úgy születtek, hogy egy közös gondolkodás, az utaknak az időről időre való összetalálkozása, egy közös művészi lelkület valahol összetalálkozott, és gyakorlatilag keresett egy helyet magának, és hát ezt itt találtam meg az Átfotó Galériában, amit nagyon örülünk. Úgyhogy hát most ezt a kiállítást fogjuk megnyitni, és én át is adom a szót Beregi Tamásnak, és kérem, hogy is meg a kiállítást. Szeretettel köszöntök mindenkit, és akkor én írtam egy ilyen kis szöveget, azzal a címmel, hogy képzelt találkozás egy osztatlan térben és időben. Az is felolvasnám. A zsinagógából kialakított fotográfiai múzeum kiállító termében alacsony, kerek arcú, szemüveges, sapkás alakásról. Bosszus volt, amiért a fél országot átutazta az ürességtől Kongó kiállító termig. Idegesítette a légy is, amely a pandémiára fittyet hányva zizegett műalkotásai között. Hazavágyott, parasztháza csendjébe, lakásműterműbe. Kezét most háta mögött összekulcsolta egy nagy sóhajjal, amikor mellé lépett zavart kölgyintéssel egy magas, szakállas alak. Bemutatkoznék, ha megengedi. Kezdte. Szakmámat tekintve vegyészmérnök volnék, de jó ideje foglalkozom fényképészettel, és legalább ennyi ideje csodálom az önfotóimat. Valóban húzta fel a fotográfus festő a szemöldökét, mellét alig észrevehetően kidüllesztve. És pontosan mit csodál rajta? Nos, én Erdélyből jöttem, és a fényképek, amelyek... Erdélyből? Hát ez csodálatos. Vágott szavába a kiállító művész. Tudja, én Indiában születtem, gyerekkorom egy részét is ott töltöttem. Ezek szerint mind a ketten hoztunk valami különlegességet, valami egzotikumot a fényképeinkben. Én a napot, a keleti fényt, az arany, az ezüst rétegek fetisisztikus imádatát, a tapinthatóságot, a vonalak szertelen áradását, meg a színeket, maga, talán a hegyeket, de nem is tudom. Nos, én kérem, a felhők szertefoszlottak egy pillanatra odakint. Ahogy a nap beragyogott a múzeum tetőablakán, egymásra néztek, aztán már szemüket lehúnyva élvezték a fényt, amely, mint egy érzékenyített fotolemezen, áhítatos mosolyt hívott elő az arcból. Tudja, én azt gondolom, fűzte tovább a szót a bőbeszédő művész, hogy ismét árnyék forult az arcokra, hogy minden az hősrobbanással indul. Azzal született meg a fény, amely a fényképész ecsettje, sőt, gyakran festéke is.
A fizikusok úgy vélik, hogy a fény a nagy boom után körülbelül 380 000 évvel ezelőtt jött létre, hogy aztán az univerzumban szétáradjon, és, ezt csak én teszem hozzá a festő fotográfus, kiégesse az anyagot, majd a formát a sötétségből. A fotográfia maga is valahol ezt a kozmikus teremtési aktust képezi le, amikor a fényképezőgép az előhívó kamera mélyén a sötétségből, a semmiből létrejön a valami a fénynek köszönhetően. Talán ismeri alkotói módszeremet, ősrobbanásnak hívom azt a teremtő pillanatot, amikor a napfényének kitelt, emulzióval érzékenyített hordozó felületeimen megjelennek a kitakarásoknak köszönhetően azok a bizonyos negatív alakzatok. Valaki azt írta önről, vettem most át a szót borogatva a vegyész fotográfus, hogy ott kezdi a munkát, ahol a többi fényképész abba hagyja, az expozíciót különböző rétegek, például aranyezezést fóliák felvitele, belefestés, kinagyítás, ragasztás követi. Voltaképp az anyagszerűséget megragadó nemes ősfényképészet és a dadaista, konstruktivista, szuprematista, expresszionista festői gesztus keveredése hozza létre ezeket az absztrakt fotófestményképleteket. A festő fényképész majd elolvatta gyönyörtől ezeket a szavakat, ezt a sok istát hallva, habár ő nem tartotta magát egyáltalán semmiféle istának. Arról kezdett most beszélni lángra gyúló tekintettel, hogy korábbi figurális kompozíciót elhagyva, mely kompozíciókat egy nemes művészettörténész annak idején ősképeknek nevezte, mostanában saját korábbi munkái mélyére akar nézni, egyes részleteket kinagyítva, átszínezve, plusz rétegekkel ellátva. Egy napfény kontakt által készült fotogram kapcsán, melynek hangsúlyos eleme az egymás metsző kör és háromszög, például egy úgynevezett statisztikai történet sorozaton gondolkodik, mely az 5 bombázó statisztikai adatokra adott zsigeri reflexiókat fejezni ki. Tervei között szerepel bonyolult kézműves layer technikával felépített pixelképek készítése, flexiképek készítése is. Egy felszámolásra került gyárdíja sorozatában bukkant rá Beral üvegcsepp diaképre, amely értelmet nyert a Gamma előkeretben. Külön pikánsá teszi a képet az anyagok oxidálása folyamata során létrejövő patinák, megfolyások játéka. Valóban. Mintha a tudat vagy a kozmosz mélyéről erősejlő ősformákat látnánk, melyek egyszerre mágikusan mikrokozmikusak és galaktikusan távolja, hologatott kollégája. Ez a már holografikus hatású Beral üvegcsepp például Méliès holdját mutatja az eszembe. Látja? Már megint az űrnél és az ősrobbanásnál tartunk. Nem fura, hogy a holdra, a napra, a csillagokra felpillantva, a fény útját visszakövetve egészen annak megszületéséig napokkal, hetekkel, 7 milliárdokkal korábbi, talán már nem is létező jégi arcatokat figyelhetünk meg. Nem fura valahol, hogy a múlt fényei világítják meg a jelenünket. Most már eleget fecsegtünk rólam megint ezt a festőfényképészt. Beszéljünk a maga képeiről is. A vegyész fényképész most szégyellősen elővette ódivatú tablettjét, és azon kezdte mutatni a fényképeket felresve kollégája arcára. Örömmel töltötte el, amit látott, mert újdonsult ismerőse szeme szája elkerekedett. Ezt tulajdonképpen egy rontott polaroid kezdte magyarázni. A véletlennek az én képeimem is nagy szeretjük, csak én nem szabályozom úgy, mint ön. Amikor elkenődött véletlenül a tubusból kikerülő vegyszer a fotopapíron, egy hegygerinc képes elrett előttem. Talán érdemes lenne sorozatot készítenem ezekből a megfolyásokból, ez lenne az Impossible sorozat, amely akár játékos lehetne az I am possible kifejezéssel. Már látom a szemem előtt, hogy a narancssárga anyag éles kontúrokkal találkozik a feketeséggel, ahol elfoglalja szinte az egész képet, hogy szerényen vetően működik abba, mint egy homokos partszakasz az olajos óceánon. De előkerültek a tableten másfajta képek is. Ha lehet, ezek még vadregényesebb vegyszerhegyeket, elfolyás szirteket ábrázoltak, kozmikus hullámgörbéket, melyek csak a fényképész és a fizikus szeme vehet észre, halandó emberi szem nem. A locus nascendi sorozat, magyarázta a fotográfus, most már teljesen áthevülve a polaroidot felő fólia elhúzásával együtt járó vegyszer elkenődéssel alakul ki. Ott látom bennük Nagybánya körüli hegyeket. Technikájukat tekintve ezek is chemigrammok, vagyis olyan műalkotások, amelyek a belga Pierre Cordier nyomdokain kémiai úton jönnek létre fényérzékeny anyagok.
Ha már ennyit foglalkoztunk az ősrobbanással, meg a nappal, vette át a szót ismét a fotográfus festő, az Impossible sorozat akár ábrázolhat napkitöréseket is. Míg a Locus Nascendi sorozat, vagy hogy egy csodába hívja, nem is tudom, mintha elektromágneses sugárzás áradna szét az űrben, fejezte be a Monotta vegyész fényképész. Mintha Robert Hooke vagy Maxwell görbét látnák, szinte érzem a világot teremtő, elpusztító hullámok bizsergetését. Arra gondoltam, ha egyszer kiállítom a képeket, adnék melléjük értelmező kulcsként egy fotogramot, Specula címmel, van bent, mely egy szemüveget ábrázol. A néző eldöntheti, hogy a távoli hegyeket akarja megfigyelni vele, hogy a napkitöréseket titkolná inkább. Csendben álltak, még a létszűnbögése is elhalt. Arra gondoltak most, találkozások mégsem lehet véletlen, mert különböző alkotói módszerű, habitusuk ellenére mégiscsak van rokonság között. Egyikük 3-dimenziós rétegeket épít, a másik 2 dimenzióban gondolkodik. Egyikük a festő vadember, a másik a racionális vegyész. Mégis mindketten a fotográfiai alkotás lehetséges új útjait keresik, melyek felé a véletlen és a fény találkozása, egy titokzatos vegyi fizikai folyamat, fény alkimiai egyenlet ismerése vezet. Eljött a távozás ideje. Kiléptek a múzeumból. Mintha maguk is egy sötét kamrából léptek volna ki a fényre. Pislogva bámulták a kisvárost, mely szecessziós formáival, mintha most hívódott volna elő, szemük láttára a semmiből. Nem is értették egy pillanatra, hogy kerültek ide. Te, fordult most újdonsult barátjához Minyó, és megigazította szemüvegét. Mit szólnál hozzá, csinálnánk egy közös kiállítást? Nagyszerű ötlet, csillant meg András szeme, és micsoda kiállítás lesz az? Lehetne az a címe, hogy osztott tér, felelte Minyó. Már csak találni kell valakit, aki megnyitja. Buda Jenő látta minap az új szomszédunkat a kertben, fel alá mászkálni és magában beszélni, elég eszelősnek tűnt ahhoz, hogy fényről, napkitörésről, Indiáról, Erdélyről, statisztikai adatokról és ősrobbanásról hadobáljon némi összefüggéssel. Így legyen, bólintott András, és elégedetten megsimogatta a szakállát. A két művész ekkor a járványkorlátozások ellenére kezet fogott, és egymásra mosolygott. Majd elindultak csendben egymás mellett a városra lassan ráereszkedő szürke ég alatt, mely maga is elnehezült, mint egy sokrétegű plexilemez, melyen szétkenődtek a távolba vesző napból kifolyó utolsó fények. Ezzel szeretettel meg is nyitnám a Köszönjük Tamásnak ezt a poétikus gondolatsort. Remélem, hogy láthatom nyomtatásban. Jó. Én annyit tennék hozzá, hogy és megérkeztek a Fotogalériába, hogy ez a kiállítás megtörténjen. Köszönjük Tamásnak a megnyitót. Kérdezném a művész urakat, hogy akarnak-e egy-két szót szólni. Tessék, parancsolj! Hát én vagyok a legjobban meglepve magyar fotóban, és ilyen képeket állítok ki. Rögtön magyarázom, tehát a lakásunk tele van pincétől a padlásig mindenféle kütyükkel, mikromától a 12 hüvelykes műszaki gépig. És hát az, hogy nem ezekkel a gépekkel, nem azokkal az eljárásokkal dolgoztam, elég sokat foglalkoztam a laikus eljárásokkal is, hanem ezeket a képeket hoztam ide, mint egy találkozásul. Az számomra egy nagy élmény volt, és úgy érzem, hogy a lépcsőn egy lépés lett végül is. Hát ezt minden beérkezett fotós tudja, nem a 10-12 hüvelykes vagy 80-es kamerán múlik az, hogy milyen lesz a kép a falon. Nekem nagyon nagy élvezet volt technikailag összerakni ezt a kiállítást. Hát voltak egyeztetéseink, ugye, ahogy az már szokás, de a végeredmény, én úgy gondolom, hogy a magam részéről ennyit tudtam kihozni.
ebből a nyersanyagból, és ehhez kívánok önöknek is, nektek is, sok barátom is itt van, megérzhetem őket. Egy kis nőélvezetet, legalább annyit, amennyit én élveztem, mikor ezeket a képeket létrehoztam, és kiindultam a Photoshop színárnyalataival, meg a papírgradációval. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen! Annyit tennék hozzá, hogy akkor nézzék András hegyeit, és az én változatos, az egész földrajz itt van, színben, formában, úgyhogy jó szórakozást! Nagyon köszönjük, van még egy feladat, amit nálunk szokás, hogy a új kiállítók, illetve a kiállítók aláírnak, kiválasztanak és aláírnak egy téglát itt a falon, tehát is kérem, hogy Hagytam helyet? Alul fölül keretezni, mi jó keretezni. Szépen köszönjük, hogy itt vannak, nagyon köszönjük, hogy eljöttek, és tényleg akkor András szavaival élve átadjuk a terepet a műélvezetnek. Természetesen egy nagy szeretettel, egy pohár perzsőre és egy kis pogácsára is látjuk önöket, és kérem, hogy élvezzék az időt, és ilyen.